Mi az az 5 ok, ami miatt nem professzionálisak a fotóid? Szia! Én Sopronfalvi Ildikó vagyok, divatfotós és affia fotográfus művész. Hogyha szeretnél szintet lépni a portré vagy divatfotózásban, akkor kövess be a csatornáimon, akár a YouTube-on, a TikTokon vagy az Instagramon. A linkeket a leírásban találod. És akkor térjünk vissza, mi az az 5 ok, ami miatt nem professzionálisak a fotóid. 1. Nincsen koncepciód. Koncepció nélkül nem tudunk divatot vagy koncepciófotózást véghez vinni. Nem tudunk olyan fotókat készíteni, amik professzionálisak lesznek. Hiszen a szerencsére és a spontaneitásra alapozol, úgy mész oda a fotózásra, hogy csak kattintgatsz a kameráddal, de nem tudod, hogy mi fog kisülni belőle. Ezáltal sem az ügyfeleidnek nem tudsz adni egy koncepciót, ők sem tudják, hogy mit várhatnak tőled, és te sem fogod tudni, hogy mi lesz a végeredmény, hiszen a modellnek a tudására bízod a fotózást, vagy pedig a kreatív csapatodnak a professzionalitására, ami gyakorlatilag 50-50% esélye vagy sikerül, vagy nem. Mi az a második ok, ami miatt szintén nem lesz eléggé professzionális a fotód? Az pedig nem más, mint a sminkes. Ha nincsen profi sminkes a csapatodban, akkor felejtsd el a fotózást, ne is kezd el. Hogyha nincsen budgetod, és csak ez az egy dolog, amire budgetot vagy pénzt tudsz szerezni, akkor mindig szerezzél profi sminkest a csapatodban. Profi sminkes nélkül nem lesznek profik a fotóid, és utána órákig, hetekig retusálod a képet, de akkor sem lesz olyan, amilyet szerettél volna. A harmadik ok, hogy nincsen profi stylist a csapatodban. Hogyha családi fotózol, vagy esküvői kreatívat készítesz, nyilván akkor nem kell stylist a csapatba, viszont ha divatfotókat készítesz, és fashion editoriált, azaz egy divatfotós sorozatot készítesz el, stylist nélkül elengedhetetlen, hiszen a divatfotóban mindig a ruha van a központban, a középpontban, tehát hogyha nincsen stylist a csapatodban, akkor minden a te feladatod lesz, neked kell kitalálni a ruhákat, a kiegészítőket, a cipőt, a táskát, stb. Ezért nagyon jó, hogyha egy stylist vagy egy divattervező van melletted, aki segíti a munkádat, és amikor fotózol, akkor te csak a fényekre koncentrálj és a pózokra, és a stylist segíti a ruharáncait kiegyenesíteni, ráadni a modellre az újabbnál is újabb és újabb szetteket. A negyedik ok, ami miatt nem professzionálisak a fotóid, az, hogy nem frekvenciaszeparációval retusálsz a Photoshopban a végén. Ugye ez egy családi vagy egy esküvői kreatívnál elmegy, hogyha nem retusálod meg a fotókat, viszont ha a művészfotó kategóriát nézzük, vagy a divatfotózást, hogy gyakorlatilag sem az ügyfelek, sem egy magazin nem fogja átvenni a fotókat anélkül, hogy ne retusáld meg őket. Hogyha nem használsz frekvenciaszeparációt, azaz nem választod ketté a bőrnek a struktúráját és a színeket, akkor egy ilyen elmosódott, szétkent fotót fogsz kapni, hiszen hogyha a klónozó ecsettel végig klónozod a modell bőrét, vagy esetleg egy-két pattanást vagy bőrhibát kijavítasz a spot healing brush-sal, az még édeskevés, és nem lesz magazin minőségű a fotód, hiszen szétkened a bőr struktúráját. Ezért nagyon fontos, hogy használjál frekvenciaszeparálást a Photoshop utómunkában. Az ötödik ok, ami miatt nem elég professzionálisak a fotóid, az pedig az, hogyha kevered a divatstílusokat. Most ugye én divatfotózásról beszélek, tehát nyilván egy családi fotózásnál ez nem annyira releváns, de hogyha te egy divatfotós sorozatot készítesz, egy fashion editoriált egy magazinba, akkor nagyon-nagyon fontos, hogy a divatstílusokat ne keverd össze. Magyarul egy divatstílust válasz ki a koncepcióalkotás folyamatában, és ezt a divatstílust vidd végig az összes fotódon. Akkor lesznek professzionálisak a fotóid, és akkor fog egy magazin megjeleníteni a munkáidat,
hogyha ezt a divatstílust és koncepciót, amit kitaláltál az elején, végig tudod vinni az összes fotón, és a fotóid gyakorlatilag egy ilyen történetet fognak elmesélni, az egyik képből megy át a néző szeme a másik fotóba. Ugye ami nagyon-nagyon fontos egy fashion editoriálnál, és ezt már a következő videómban fogom elmesélni, hogy egy vonalvezetésed legyen. És hogy mi is ez a vonalvezetés, azt a következő videómban meg fogod tudni. Köszönöm, hogy meghallgattál, hogyha tetszett a videó, akkor lájkolj és kövess be!